Üdvillő módon mindenkinek! Felkerült a Laci akupakja a falra. Na, kis ismétlés, hogy miről is van szó. Konkrétan egy 51,2 voltos 100 amperórás 5,12 kWh-s akkuról van szó. Nézzük akkor, hogy mit mutat per pillanat. Főkijelzőn ugye láthatjuk azt, hogy 53,46 volton van per pillanat a feszültségünk, 61%-os a töltöttségünk. Éppen pont nem merül, 17 fok körül alakul a hőmérséklet. Mehetünk egyet a menübe, mondjuk BAT információba. Hát a kapacitást azt látjuk, itt most a 100 amperórával nagyon könnyű számolni. Annyi amperóránk van, ahány százalék. Lépünk egyet vissza, menjünk egyet le. Nézzük meg a cellafeszültségeket, mert itt ilyet is lehet. 339, 342, 341. ...341, 343... ...41, 42, megint csak... ...41, 42... ...na tehát... A delta volt, az jelen pillanatban nagyon rendben van. 3 millivolt mindösszesen, hát ez nem témakör. Ugyebár az akku az teljesen új alapvetően. Ja, itt voltunk az előbb. A hőmérsékletet akartam én még itt megnézni. Hát 17 fok körül vagyunk. Hát a műhelynek a hőmérséklete per pillanat, ugye. Éjszaka hidegebb van egy kicsit, nappal melegebb van egy kicsit, és akkor a kettő között van valahol. Jó. BAT státusz. Standby, normál, normál. Van itt valami verzióinformáció. BMS. IPSB 10-es. Szoftver, vagy nem tudom mi, 16. Itt van valami hardware, SV verzió. Ugye a ProSetbe lehet piszkálgatni itt a protokollokat, ez pilonon van per pillanat én szerintem, illetve gyárin van, de amúgy nagyon sokféle kivétel van benne. Ezek ilyen előre programozott dolgok. És még van ilyen other is, hogy esetleg, ha valakinek egyedik el. Na, gondolom ugyanez megvan nagy valószínűséggel a Ken-be is, így van. Lássam, csak ugyanaz ismétlődik nagy valószínűséggel, csak Ken-nel, így van. Jó, na, a fő lényegünk nekünk az most per pillanat, hogy tehát ez abban az állapotban van, ahogy a dobozból kivettük. Annyi, hogy melegedett egy kicsit, mert ugye átvett a műhelynek a hőmérsékletét. Nézzük az inverterünket. Ide van bekötve ugye a kis mérőkém. Ott van a áramváltó. Ott van a mérőke. És akkor indítom az invertert. A legelső körben arra vagyok kíváncsi, hogy lesz-e kommunikációnk. Itt van az inverter felirat. Lássuk, adjuk a BMS portba. Itt van a BMS felirat. Adjuk neki ebbe a legalsó portba. És akkor jelen pillanatban user beállításunk van. De belépünk a menübe és ellenőrizzük, hogy mink van pontosan. Azt mondja, hogy 30 amperes töltőáram. Ugye user természetesen. Feszültséget megnézzük, még az nagyon fontos. 55.5, 55.4, cutoff 47,5 volt. És akkor most azt csináljuk, visszalépek a menübe, és azt mondjuk neki, hogy ahogy Nagy Zoli mondaná, plug and pill. Kilépek, és várunk. Rövid időn belül meg kellene történjen a kommunikáció, amennyiben minden helyes. Ez out of the box, nincs piszkálva az akku egyáltalán. És megtörtént egyébként. Tehát ott villog. Ez azt jelenti, hogy van kommunikáció.
BMS G01. Na hát már ez is biztosít bennünket arról, hogy itt van valóban a BMS. Belépek a menübe, ugye hosszan nyomom az Entert. Egyelőre még 30 ampernél járunk. Még nem csinált semmit. Most 30 amper. Még nem húzta át a beállításokat. Még 55-ön vagyunk. Kell némi kis idő? Ugye frissen lett elindítva a rendszer. Na, megjöttek a beállítások. 50 amper töltőáram. Ugye pillontek természetesen. Feszültségben mit kér? 57,6 volt nem meglepő módon. Csepptöltés 57,6 volt nem meglepő módon. Cutoff 42. Ez már meglepő egy kicsit. Ez full gyári. Na most, mivel hogy kommunikáció van, a BMS mondja meg az inverternek, hogy adjál ennyit, adjál annyit, ampert, feszültséget, mindent ők egymás között szépen megbeszélnek, úgyhogy legelső dolgunk az az, hogy legelőször is feltöltjük az akut, adok neki napelemet, azt akkor hadd szóljon. Kezd feltelni az akunk, kezd lassítani. Azt mondja, hogy menü, BAT információ, capacity 99%-on vagyunk, én szerintem balanszol, úgy gondolnám legalábbis, de mindjárt megnézzük, menjünk egyet a cellák között mi az ábra. 3, 414, 421, 416. Már ez folyamatosan változik, tehát amíg léptetek, addig is mindig változik. Viszont szépen együtt vannak a cellák, ez nagyon-nagyon dicséretes eddig. Tetszik, amit látok, hogy őszinte legyek. Tehát azért nincs olyan, hogy az egyik 365-ön van, meg stb. Meg akármi. Az összes többi meg le van maradva. Szép együtt van. Így hamarosan fel fogunk teljesen töltődni. Egyébként 55 volton vagyunk. Itt egyszer csak cut-offolni fog én szerintem. Egyik pillanatról a másikra. A napsütés ez meg így játszik velünk, hogy hol jobban süt, hol kevésbé, mint a mesébe. Lényegi kör az, hogy mindjárt meg lesz, és indítunk egy olyan tesztecskét, ami fél C-re méretezett lesz, magyarán mondva egy ilyen körülbelül 50 amperrel szeretném lemeríteni, kommunikációval természetesen, és megnézni, hogy mit tudunk kinyerni DC oldalon. Alapvetően 550-es egy olyan hősüsi, tehát abból ha 4-et elindítunk, akkor helyel közel meg lesz a körülbelül 50 amperes áramunk alapvetően. És egyébként most léptünk át a 100%-ba. Akkor menjünk egyet a menübe. Egy alarmled is elkezdett itt villogni. Már nézzük, hogy mi történt itten. Státusz. Discharge. Hát innentől közben jók vagyunk, de miért villog az alarmled? Capacity. Hát 100%, ugye? Menjünk a feszültséget, akarom látni akkor még egyszer, hogy mi van itten. Kettes cellánk egy hajszállal magasabb, mint a többi. De minimális eltéréseket látok. Bár itt azért van a 19-től az 53-ig. Viszont egy cella sincs, ami így felszaladt volna mondjuk 3,65 voltra vagy valamire, hanem mindegyik itt megállt 3400 felett, és most már szépen esik vissza. De ugye most abban maradt a töltés is egyébként. Sőt, már merülünk azóta, gyakorlatilag 54,5 volt. Na, egyenlőre együtt van az akupak, ez tetszik egyébként, hogy így együtt van az akupak, úgyhogy azt csináljuk, hogy leválasszuk szépen a napelemet. Gyönyörűségesen. Ezt fogjuk magunkat, ezt a mérőkét kinullázzuk.
És indul a timelapse. A felvétel már megy. Azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4 darabbal fogunk itt fűteni. És ez egy ilyen körülbelül 45 amper. Még melegedünk egyenlőre, még ez változni fog, meg a feszültség is még beáll. Tehát körülbelül fél C-vel fogom meríteni, és megnézzük, hogy meddig ereszti le a BMS egy kommunikációval, hol áll meg az inverter, erre vagyok most így kíváncsi. Timelapse-en természetesen követni fogjuk, hogy hol tart a dolog. Ez most egy ilyen 2 órás merítésnek felel meg nagyjából. 77 Ah már kijött, 3,9 kWh, illetve mindjárt egy pár wattórán múlik, hogy meglegyen a 4 kWh-nk. Ugye 5,12 a névleges, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy hol áll meg egyébként. Tehát mennyit hagy benne technikailag. Ez itt a kíváncsiságom, a gyári beállítások szerint természetesen. 4,8 kWh-nál járunk, 94 Ah-nál. Cella feszültségünk 3 volt felett. Mindenki. Jó. Itt meg van vészjósló, van, azt mondja, hogy alig van már 4%-unk mindösszesen. De hát a valóságban itt sokkal több van, hát 3 volt felett vagyunk gyakorlatilag. De a feszültség sincs úgy beesve egyébként a halálba, mint ahogy szokott lenni, villog szépen a 70-es kód, hogy azért ez már nem a természetes működési mód a BMS szerint, de a cella feszültség meg azt mutatja egyébként, hogy egészen jók vagyunk, tehát még közel sincs probléma. És meg lesz mindjárt a 4,9 kWh, 95 Ah. Nem tudom, a többiek azért ennyi százalékon már tiltottak. És ahogy kimondtam, hogy tiltottak, akkor állt meg gyakorlatilag. Tehát itt állt meg. Tehát 94, majdnem megvolt a 95 amperes, sőt még vissza is indult, hogy feljebb ment a feszültség. Mert visszaindult. Felugrott a feszültség, ugye? Tehát a 95 amperórát és a 4,8 kWh-t kiadta első tiltásig. Most volt meg a második tiltás. Na, hogy ne szomorítsuk meg szegényt. Leveszem róla a terhelést, mert újra indítja magát. Tehát annyira felemelkedik a feszültség terheletlenül vissza, hogy visszaindul az inverter gyakorlatilag. Na, ez egy szép eredmény volt egyébként, és ez kommunikációval volt. Az igazi kérdéskör az az, hogy alapvetően ott van, hogy 49,64 volton vagyunk. Ő szerinte 0%-os. A valóságban ez közel sem 0%-os. Nézzük meg ezt a dolgot, hogy mivel bele tudunk bújni. Szeretem ezeket az adatokat nézegetni mindig. 3,1 volton vagyunk. Nem olyan túl nagy cellaeltérésekkel. Igaz, hogy most terheletlenül, de közel sem vagyunk azon az értéken, amit egyébként a beállításokba reméltem alapvetően, ugyanis 42 voltra mondta a cut-offot. Sokkal hamarabb megállt. Tehát érdekes, hogy összekommunikálnak, ha ő szerinte üres, akkor megáll, de alapvetően még van benne. Úgyhogy hát ez nem szokványos, hogy ilyet csináljunk. Azt mondom neki, hogy mi volna, hogy te userre módosulnál. Megnézem ezeket a feszültségértékeket. Jól emlékeztem, hogy 42. Jó. Ki is húzhatjuk a kábelt, ne akarjál beszélgetni. És mi volna, ha folytatnánk? Mondjuk 2 hősisivel. Cut-offig. Ha már egyszer ilyen jól állunk feszültségügyileg alapvetően.
Tehát fele akkor a terhelésen. Mert a feszültség nem indokolja azt, hogy itt már 0% van. Inkább csak az van, hogy a BMS azt mondta, hogy nincs több. A valóságban van. Tehát ha megnézzük a matériainfót, információk kell nekünk. A discharge normál. Státusz. Nem státusz. Enter. Na, feszültséget akarok látni. Ezt akarom látni. 3 volt felett vannak a cellák. Terhelve vagyunk. Itt még van. Amúgy jó helyen áll meg alapvetően, tehát panasz nincsen rá. Tehát itt 3 voltnál nem azt mondtam, hogy most már van benne még egy negyed akku, mert ez hülyeség. Viszont még van benne. Határozottan van benne még. És 0%-os per pillanat. Na, lássuk, hol kapcsol le az inverter gyakorlatilag. Ez itt az igazi kérdéskör. Hát ez van olyan izgi egyébként, hogy most meg lesz a 100 Ah vagy nem, mint mikor mész az elektromos autóddal, és majdnem hazavisz. Eddig mindig hazahozott. Na de megvan a vége. Itt volt a vége. Nézzünk akkor egy értéket. Tehát valamelyik cella elérte a minimumot, és azt mondta most már a BMS, hogy ennyi volt. Tehát Laci, nyugodtan megnyugodhatsz. Ez még nem az a kínzás, amit egyesek megtesznek az akukkal. Itt még bőséggel 2,5 volt felett vagyunk minden egyes cellával. Szóval tehát ott tartunk akkor, hogy az 5 kWh az kényelmesen kijött. Na most akkor csatlakoztatom itt a kicsi kis dugócskát, de fázis helyesen kell csatlakoztatni, különben csicsad dirdul lesz. Úgy látom, sikerült. És akkor szépen elkezdjük feltölteni az akut. És mivel a Lukács Laci múltkor kérdezte, hogy mennyi a töltési veszteség, éppen ezért most azt is meg fogjuk nézni, hogy mi megyen bele, hogyha teljesen feltöltjük. Itt még rajta van a fogyasztó, most nézem. Na tehát, kinullázzuk az órát, ha ő is úgy akarja. Jó. És ugye felvesztjük azt is akkor, hogy mennyi megyen bele. Természetesen visszaadjuk neki a kommunikációt. Hogy legyen neki kommunikációja. És csatlakoztatjuk is. Természetesen. Na. Igazából az inverternek nem muszáj járni, alapvetően, tehát kikapcsolt állapotban is lehet, attól még ugyanúgy fog töltődni. A lényegi körünk azt, hogy most elkezdtük ugye tölteni, és megnézzük, hogy mi megy bele-vissza. Egészen pontosan. Tehát itt is ugye elindultunk töltés irányba. 0% per pillanat. Azt mondja, hogy aha, még most kalibrálja magát a BMS, látjátok? Tehát látta, hogy több jött ki belőle egyébként, mint ami meg volt neki jósolva. Úgyhogy most szépen hozzá fogja adni a következő teszthez már azt, hogy mi a valós egyébként. De ő 100 Ah-ra van beállítva. Na, hadd teljen itt szépen csendbe. Bőség zavara nekünk. Szépen megyen egyébként, a 70-es kódunk az még villog, mert ugye hát nagyon alacsony a feszültségünk, de majd abba hagyja majd a kódokat, nem lesz azzal semmi probléma. Itt meg fogjuk szépen látni, hogy hány amperóra, hány kilowattóra vándorolt vissza a teljes töltöttség elérésekor. Ami egyébként egy ilyen
2-3 óra alatt meg fog történni nagy valószínűséggel, mert eresztem neki, hogy töltsön 50 amperrel. Tölt is annyival, minden probléma nélkül. Ez bőséggel belefér. 2,5-3 kW-ot ezen a hosszabbítón át lehet nyúzni. Nézzünk akkor egy feszültséget. 3425, 435, 423, 424, 422, 439, 448, 449, 53, 40, 24, 32. Fontos, hogy még töltünk, tehát még nem maradt abba a töltés, de közben a háttérben megyen a balansz, mert hogyha itt most nem menne a balansz, akkor itt aztán uszi lennének menve a cellák, mint a veszedelem alapvetően, de mind 3,4 volton van, amint azt látjuk. Tehát egy sincsen 3,5-ön, meg 3,65-ön, meg stb., hogy már ilyen túlzásba. Viszont ami bele kellett menjen, az belement. Úgyhogy teszi a dolgát egyébként az akku. És akkor most ugye kis áramon, 20 amper körül, itt még egy kicsit el fog időzni, és szépen le fog tiltani, hogy tele van. Na hát eddig ez így jó. Alapvetően. És végül is már láttuk a végét is, hogy 5 kWh-t minden gond nélkül le tud adni. Gyakorlatilag lehet, hogy félcés terhelés mellett is minden gond nélkül leadta volna. Csak ugye először a kommunikációval megállt a dolog. Mert a kommunikáció azt mondta, hogy álljál meg, mert ennyi volt, a valóságban meg a cellák meg még nagyon-nagyon jó töltöttségen voltak, és akkor lementünk 42 voltig, az már eléggé meredek volt egyébként, na de megnézni meg lehet, hogy mi a valós kivehető kapacitás, azzal nincsen gond. Most indítunk egy olyat, hogy 2 hősös lemerítés és kommunikáció nélkül. Tehát fogjuk magunkat, és azt mondjuk neki, hogy pill helyett userbe megyünk. Tehát ez lenne az egyik lényeg, le is húzom a kommunikációt. Tehát ne álljon meg azon a ponton, ahol az előző tesztben, ahol megállt. Kinullázzuk a mérőkénket. Jó, nullás. Timelapse indul természetesen. És indítom a 2 darab hősösit. Egy ilyen körülbelül 4 órás merítés lesz. Nem fog szünetet tartani. Hát több lesz ez, mint 4 óra egyébként, de 0,2C környékén, mert 1,1 kW környéke nagyjából. Úgyhogy ez így nagyon-nagyon tökéletes lesz, és megnézzük, hogy mit fog így ezen körülmények között biztosítani az akku. Ott tart menet közben a dolog, hogy megvan a 95. amperóránk is, és a 4,9 kWh. Ami itt érdekes, az az, hogy épp pont 48 voltnál videóztam a dolgot, tehát 3 volt per cellánál tartunk, és ő már itt azt mondja, hogy üres, azaz 0%. Holott, hát még itt azért van valamennyi, nem sok nyilvánvalóan, de valamennyi még van, és egyébként ugye megyen is alapvetően. 44 voltot elértük, most kezdett rikácsolni az inverter, hogy most már azért ezt kezdi kevésnek érezni. Nem tudom, hogy honnan érzi egyébként, hogy kevés, de alapvetően ott van, hogy 5 kWh és 53 Wh, vagy 5053, ahogy tetszik, 98 amperóra. Még megy egyébként, még megy, de most már nagyon meredeken esik egyébként a feszültség. Tényleg brutális, ahogy zuhan lefele, szó szerint. Csak kivárom a végét, attól függetlenül azt mondtam, hogy csontig merítem. Most az egyszer megnézhetjük. Itt volt a vége. Tehát 5071 Wh volt. Na, szuper. Alapvetően kikapcsoljuk a invertert.
nézzük akkor a kapott eredményeket. Van egy 5,12 kWh-s névleges 100 Ah-s akunk. BMS kommunikációval 100%-ról indultam, egy körülbelül 45 amperes terhelést tettem rá, ez egy fél C-nek felel meg mondhatni. Menet közben ugye nőtt az áram, tehát azért körülbelül 45 amper. 4,85 kWh-nál megállt, azt mondta a BMS az inverternek, hogy ne merítsél tovább, tehát egy ilyen 94,7%-ot vettünk ki az akuból. Leválasztottam a kommunikációt, és 25 amperrel tovább terheltem, és elmentünk 5 kW fölé egy picivel, konkrétan 70 Wh-val haladtuk meg az 5 kWh-t, tehát 99%-ig tudtuk lemeríteni az akut, tehát nem marad benne már szinte semmi. Második teszten szintén 100%-ról indultunk, egy 0,2 C-s terheléssel, körülbelül 25 amperrel, és úgy szintén ezt az 5070 Wh-t kaptuk meg, tehát megint csak el tudtuk használni a 99%-át a teljesen feltöltött akunknak. Az aktuális töltöttségünk 63%-os. Természetesen van nekem egy alattomos kis fogyasztóm, amit már nem csak inverter teszteken vetünk be, hanem akuteszteken is. Ugye az is kérdéskör, hogy beindítja? Vajon? Ide jó lenne a mutatós műszer, mert hogy nem fog tudni normálisan mutatni ez a digitális műszer. De alapvetően az, hogy beindul, az mindenféleképpen egy pozitív hír. Hát 125 amperes értéket mutat ugye induláskor, tehát ezt kibírta. Ez mindenképpen jó hír, 100 ampert ígértek egyébként. Na nézzük akkor, hogy elindítok ebből mondjuk 5-öt. És ott járunk, hogy 58 amper, elindítok még egyet. 92 amperig felhíztunk. Elindítok még egyet. És ott tartunk, hogy 97 ampernél járunk. Hát vígan viszi. Egyébként. Jelen pillanatban nincs kommunikációnk, de teljesen mindegy. A lényeg az, hogy ott vagyunk, hogy meg vagyunk terhelve rendesen. Folyamatosan változik érdekes módon az amper. Nem stabil. De ezt folyamatosan bírja. Na hát akkor, mivel hogy még az inverterünk még bír egy kicsit, éppen ezért hozok még egy fogyasztót. Szóval tehát akkor kezdjük előről. Hát adunk 1-et, 2-t, 3-at, 4-et, 5-öt, 6-ot. Elindítjuk a másik hősüsit is. Egyébként amíg bemelegedik, már túltolja 100 amper fölé. De ezt minden további nélkül állja. És ugye az inverterünk az pont azon a határon van, hogy még nem esik le a falról. Szóval van itt még egy. Beindítom. Hát 100 amper fölé mentünk. És 5 kW fölé mentünk alapvetően. Ezzel így van feszültségesés ezen a dróton, nem is hideg egyébként. Van itt feszültségesés rendesen. Alapvetően. De a lényegi kör, hogy az akku az bírja. Egyáltalán nem problémázik, de problémázik, villog az alarmrend. Szóval mégiscsak problémázik, de bírja. A lényeg az, hogy bírja, tehát rövid időre túl lehet tolni. Leveszek egy hősüsit. És akkor így alá mentünk, és abba hagyta az alarmozást is. Oké.
Hát meg vagyok győzve, hogy akkor tehát ez így működőképes holmi. Az egy másik kérdéskör, hogy így hát kevesebb, mint egy óra alatt lemerülne. De én ezt az összes hősösit egyszerre üzemeltetném. Viszont bírta. Mindent kibírt egyszerűen, hihetetlen. Nem tudtam megfojtani. Nyilván meg tudnám egyébként, de amit ígért, azt leadta. Összességében tehát a Laci által hozott akku az teljes mértékig hozta a ráírtakat, azaz megígérte, hogy 100 amperrel meríthető, minden további nélkül meríthető 100 amperrel, sőt egy kicsivel többel is, felette ugye az alarm lett begyullad, és nyilvánvalóan valamennyi idő múlva tiltana is. Esetemben nem tiltott, mert nem volt olyan sokáig rajta a túlterhelés, de a 100 ampert az teljes mértékig tűrte. Volt 2 merítésünk, ami egyébként ugye egy fél C-s és egy 0,2 C-s, az eredmények gyakorlatilag majdnem wattórára megegyeztek. Szóval mind a két eredmény magáért beszél alapvetően. Cellaeltéréseket túlságosan nagy mértékben nem tapasztaltam. Szépen balanszolt kommunikációval és kommunikáció nélkül is tette a dolgát. Kommunikációval ugye viszonylag úgy érezheti az ember, hogy elég hamar megáll, de nincs az hamar, 4,8 kWh környékén megáll. Ez teljesen okés egyébként. Tehát pont annyit hagy az akuba, amennyi még kell, hogyha valaki kommunikáció nélkül akar használni egy ilyet, akkor hát illene 48 volt környékén megállni, és nem tovább meríteni, ha csak nem élet-halál kérdése. Én ezt javaslom legalábbis a hosszú élettartam jegyében. A 50 ampernél nagyobb töltőáramot sem ajánlom senkinek sem, akkor sem nincs kommunikáció. Ha van kommunikáció, akkor az akku úgyis megmondja az inverternek, hogy mennyivel töltsél, és a vége fele visszalassít 20 amperre, és akkor hagyja abba teljesen a töltést. Tehát, hogyha kommunikáció nélkül megyünk, akkor az 50 ampertől kevesebbet kellene beállítani, én szerintem, tehát mindenképpen alá kellene kicsit tolni, hogy ugye az akunak is jó legyen egy kicsit, ne csak nekünk. Én köszönöm szépen a Lacinak, hogy elhozta tesztre az akut, és hogy biztosította ezt nekünk. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot. Ha még nem tetted, akár fel is iratkozhatsz, gyorsan, mert egyre kevesebb hely van már. És ha kíváncsi vagy még hasonló tartalmakra, nézz vissza később is, mert lesznek még érdekességek. A következő videóig is, na csá!